Betört a telefonom, és szeretném kicseréltetni a kijelzőjét. Okés, itt várj! Parancsolj! Maga most ráceluxozott egy újságból kivágott macskafejet, meg belenyomta egy macskakaja konzervbe? Telefontokat is kérsz? Hát, Parancsolj! mi a... Szia, Alex! Ugye nem keltettelek fel? Mondjam, mi van? Oké, figyelj! Írtam egy olyan metalzenét, hogy nem fogod elhinni. Mehet? Nekem mondom kell. Tudi, dang, dang, tudi, bum, bum. Most komolyan? Ez lenne a refrén, csak még nincs kész. Na, milyen? Ha még egyszer felébresztesz... Hallod, megvan a folytatás, ezt figyeld! Dang, di, du. Úristen! Ja, meg a dobot is megírtam. Halló? A hívott szám Alex kérésére nem kapcsolható. Kérjük, ne ismételje meg hívását később, mert maga... Jó napot, tudna nekem segíteni? Ez alma, ugye? Ez nektek aranybulla! Ezt figyeld, Andriskám! Hova jössz? Hát veled tartok, mert hát barátok vagyunk. Nem? Aha. Figyelj, Naru, kezd kicsit fájni a kezem. Igen, barátok. És mostantól ott kell lennie egy jól látható helyen a lakásodban, mert különben rohadtul meg fogok sértődni. Tetszik? Szerintem tök jó mutatna ott. Hát... Nézd csak! Ó, de van itt még ajándék! Nagyon szépen köszönöm! Na jó, arról az internettől. Most ne gyere be! És ott ült a számítógép előtt letolt nadrággal. Ja, hiszen most kamasz. Felfújod a dolgot, ilyenkor ez finoman szólva sem egyedi eset, nincs ezzel semmi gond. Jaj, félreérted, tudod? Nem, tényleg, az ő korában én is sokat csináltam. Jó, szóval volt, hogy te is muskátlit ültettél a levetett nadrágodba? Hogy mi? Jézusom, nem, dehogy. Én általában árvácskát ültettem. Ez sokkal szebb.